him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Haha. Na háló, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét mindenkinek. Folytatni fogjuk a Robocop Rush City-t. Az előző streamemben ugye az 50. percnél összefosta magát a broadcast, úgyhogy hangom az nem volt. A facecamom kimerett így, mint egy krokodil a Nílus partján. Na de hát sajnos ez van, amúgy a játék hangja jó, az megy végig, minden magyar felett van, még tudjátok is, hogy miről van szó. Úgyhogy most már remélem, hogy itt nem lesznek ilyen problémáim, a fasz már ki van. Na szóval ott hagytuk abba, hogy bejöttünk Louishoz a kórházba, és meg kell keresnünk Louist, hogy van. Úgyhogy beszélünk ezzel a gyönyörű szép ápolónével. Hello baby! I am looking for a female officer who arrived yesterday with a gunshot wound. You need to be a little more specific, honey. Her name is Lewis. She is in a coma. Second floor. Take the elevator. Második emeleten van. Menjünk a lifttel. My wife, she was with me when they started shooting. I'm sorry. Másodikra megyünk. No. Sir, you're not allowed in there. That's the VIP section of the hospital. But there's so much room in there, and we're all cramped up in this little space. Hát itt is kifekszenek a betegek a izébe itt. Hogy vannak ezek itt? Ha? Itt is egy punk. Egy punk picsa. Hello baby. Uda vagány, öcsém. Beszarok. Hey, Murphy. She's right in here. Védik a csajt. Another visitor? She's in a stable condition. You know, some think that people in her state can hear what's happening around them even if they don't respond. Why don't you try talking to her? Now, I'll leave you two alone. Ah. Vissza lehet beszélgetni? Az fasza. Hello, Lewis. Allow me to update you on our case. I know you would hate to be behind on the investigation. I found Officer Briggs. He is dead. Wendell Antonowski has the street vultures collecting bodies. His intent is not clear. I opened your present. It helped. Thank you. I could really use your advice, Lewis. A csaj kómában van, úgyhogy nem hiszem, hogy hallottam, amit mondtunk neki. But there's no more room in the morgue. Didn't you hear someone stole a bunch of bodies over the weekend? A corpse thief? What is this world coming to? Innen lopták el a hullákat, a keselyük szerintem. Find a way to help. Beszélünk is akkor a dokival. I'll keep her safe. Don't you worry about her. És le kell mennünk a hullaházba. Ez már hódbiztos. Azt hiszem. Közben nézem egy kicsit elnézést a kontrollt, hogy mi a fasz van.
Hát te beszarok, ha most se jó. Jó. Akkor nem értem itt a közvetítésben mi ez a faszomcsúszás. Nem értem. Ha valaki itt van, azt néz engem a chatbe, írjon már, hogy jó a közvetítés, mert egyszer nem vágom. Ez minden meg van itt zakkanva. Ez, nem mindegy. Itt most úgy látom, hogy megy a broadcast. A közvetítési vonallal van valami. Vagy tudja a faszom mi. Egyszerűen nem vágom. Na. Le kell mennünk a hullaházba, ez a lényeg. Ami az alaksorba lesz, a -1-en. What's her blood pressure? I've got 40 pow. Miféle rátomásom van. Course VFib. Okay, we gotta shock him. Let's get the ambu bag. Stand clear. Shock him. Clear. Tiszta. Szerintem No ezt pulse. nincs pulzus. Szerintem ezt magamról képzelem. Okay, everybody, clear. Stand clear. All right, that's all we can do. Engem ütnek kifelé. Let's call it. What's the time? 6:15. Törnek elő az emlékek. Akár csak a filmbe. Robocop, what a surprise. Micsoda meglepetés, a robot zsaru. Hello! Hóbagoly, olyan a haja, mint egy hóbagolynak. Ősz, fehér. I'm guessing you're here about the missing bodies? No one from the police has come to talk to us yet. I suppose you are preoccupied with the living rather than the dead. Tell me about the case. Usually, we're pretty packed. There are even some bodies that have been here since Christmas. But a couple of nights ago, someone broke into the hospital and stole 30 of them. It's been a blessing in disguise, really. We've got so many unclaimed bodies that I feel like I'm starting to form relationships with them. Is there any link between the bodies? Actually, there is. Our thieves were very picky. All of the corpses had their brains intact. Huh? They didn't take a single corpse that had documented brain trauma. I've got to say, they were very thorough. Anything else? That's it for me, but talk to the security guard in the lobby. He should know more. Now that I'm looking at you, didn't I work on you? I recognize that jawline. Na szóval olyan hullákat vittek el, akik nem voltak agysérültek, az agysérülteket ott hagyták. Beszélnünk kell a biztonságőrrel. A biztonságőrhöz. Finally! I've been calling you guys for the past 2 days. What do you know about the disappearance at the morgue? Sure, I know I'm just a security guard, but I know how you operate. I've seen the shows, so let me break it down for you the way you'd understand. I estimate the incident occurred at around 300 hours. Multiple perps entered the GMH from the east and then proceeded to the BLE. Then most likely used the EFS to get down to the MORGUE. What can you tell me about the perps? We caught their leader. You caught him? Where is he? Oh, I mean on camera. There it is. Caucasian male, late 40s, dapper dresser, if I can say so myself. That was very helpful. Thank you for your cooperation. Ez a Kowalski vagy a faszomba hívják Just because I szerintem. don't have a badge or a service weapon or a cruiser and partner or even a bulletproof vest, that doesn't mean that I can't be of help to the police. Köszi haver a segítséget. Fel ne borítsam a takarítót. Úgyhogy kimegyünk a kórházból. Hát szeretnünk kell, hogy így van. Este van.
Good to see you in one piece, Robo. Mr. Becker wasn't happy when he heard about your little trip to Highland Park. But between you and me, what you did was Itt quite vagyunk megint a impressive. Maybe it wasn't an authorized mission, but it fejlesztőközpontban. can still give us an idea of how your systems are holding up. So, let's see how you did. Szerintem egész jó teljesítettem. Azt nem tudom, hogy az ED 209-től többet öltem-e, vagy nem. Volt túszmentés is, bazd meg. Hát azt nem tudom. Na mindegy. Elvesztettem az ED 209 elleni kihívást, a faszom verjen bele. Viszont bizonyítékot az összest összegyűjtöttem. Jó. Hát B kategória, bánja a fasz. Úgyhogy most kapunk egy kis XP-t, ebben biztos vagyok. Méghozzá 3 tapasztalati pontot tudunk szétosztani. Amit szét is fogunk osztani. Na szóval, az életet, hát tudnánk csinálni ezt. Ez mit csinálna amúgy? 15% gyújtószerkezetet helyreállítása. Használd a gyújtózsinorokat, hogy életerőd 50%-át visszanyert CCP helyreállítások kötések maragulva. Jó. Na. A mérnöki fokozatommal volt gigszer. Annak pedig azt a geci vonatot bebírtam volna indítani. Kapni chip modification bónuszt. Ráadjuk most erre ezt a 3-at. A faszomat, csak egyet. Vagyis a szintig. 3-as szintű legyen, mert 3-as szintű kellett volna oda is. Na mindegy, legyen ez akkor. És akkor ennyi. A harcra még nem adtam lószart se, bazd meg. Ennyi. Itt az ED 209-nek a cucca. Szét van kapva, mint a szar. Úgyhogy egy géppuskák voltak azon, te? Faszol voltam, hogy kinyílni, tetszett? Nagyon kurva jó meg volt csinálva. A nyáklapot kibuheráltam belőle. Kicsit gyorsítsunk. This is not the time. You all know the procedure by now. Officer Cecil will gather Briggs' belongings and deliver them to the family. They asked for a small funeral, so I expect everyone to give the family space. Briggs was one of us. We should at least do something to honor him. Best thing we can do is get those butchers that did this to him. I want to see everyone in the briefing room in 10 minutes. Now back to work. Hey, Murphy. You've been to the hospital, haven't you? How's Lewis? Unconscious, but stable. She'll pull through. I'm sure of it. It's time to hold OCP accountable. This can't keep happening. Relax, Kaplan. He's not wrong. How many more of us have to end up in the hospital or a morgue before we do something? It's like Sarge said, we need to get the guy who did it, so maybe let's focus on that? Speaking of which, there's someone who might know something. There's a guy in the jail that wants to talk to you, Robo. Na, kell faszom akar velem beszélni a börtönbe. Itt biztos nem tudunk lemenni. See you later in the briefing room. Le kéne mennünk a lépcsőn az alaksorba. Az pedig valahol itt lesz. Welcome back, Robo. You have a minute? First of all, I wanted to say I'm sorry that I hesitated back at that steel mill. I already filed a report on the incident to Mr. Becker. Fucking rad. As I was writing it, I'd noticed a lot of opportunities to better myself. But considering that was our first mission together, it wasn't all bad, right? Amúgy segített sokat a kölyök. Still a long way to go. I've been getting to know different aspects of being a cop, and there's one thing that I keep underperforming at. It's shooting. Would you mind showing me how you practice at the range?
Yes, Menjünk, bazd meg, practice makes megtanítlak lőni. perfect. Fiam. Let's not waste any more time. Megnézed, hogy hogy lő egy igazi sztár. Yeah, great. Let's go. Egy légy tökét is elvőn, bazd meg 1000 méterről. Csak mondom, de mielőtt bemennénk oda, azt a nyáklapot megnézzük már, mert itt kaptam egy csomó mindent. Az mi az, hogy tábla módosítása? Itt mit lehet? Onboard szint 3-as. 3,2-es. Ez a 2.0-ás. Csináljuk ezt válasszuk ki akkor. Hőha! Van minden, ami szemszájnak ingere, azt mondja, van pajzs. Innen indul az áramkör, akkor ide kéne egy olyan, ami csak egy 2-es, vagyis felül és alul van vezető része. Hát az meg olyan riktik, hogy nincsen. Hát de pedig nekem olyannak lenni kéne, azt mondja, autó 9, ez tábla módosítása. Most nekem amik itt vannak, ebbe ezt nem lehet kiszedni? Hogy ez marad így? Hát nem tudom, bazd meg. Mondjuk abban sincs olyan vezető, ami nekem most kéne. Csináljuk ezt a 3.2-est, na válasszuk ki. Jó, akkor. Ide kéne egy olyan vezető, ami... Meg nincs olyanom. Hőha. Mondjuk ez jó. Van benne 16%-os is baszod. Öcsém. Ide tudunk tenni egy 14%-ost. Fegyver kár. Igen. Ez mi? Fegyver terjedése. Ez a fegyver célzásra lenne opció. De ezt így, ha így rakom ide, egy komi van. Hát így is jó ez, bazd meg. Nem muszáj ezt nekem úgy kötni. Jó. Ez micsoda? Újra töltési sebesség. Na passzod. A 16%-osokból kéne telibaszni ezt amúgy. Ezt tehetjük ide. Jó. Oda meg kéne egy 1-es. Így. Nagyon jó. És akkor... Hogy is van ez, azt mondja. Újra töltési sebesség. Ide megint egy olyan kéne, ami alulra nem vezet. Ez így nem lesz jó szerintem. Ez így nem jó. Nincs csatlakozási pontja. Hogy basszam meg. Pont nem jó ez így nekem. Ez se jó. Egyikes se jó. Egyikes se jó, semmi, maradjunk annyiba. Azt nem tudom, hogyha táblamódosítást nézzük, vissza. Itt az elsőből, hogyha kiszednénk itt valamit. Táblamódosítása.
Ebből a 2 pontnál válasszuk ki. Ebből, hogyha kiszedjük a cuccot. Az meg ebbe sincsen olyan, ami kell, de ezt már egyszer megnéztem. Büdös picsába. Itt 3.3-os is. Próbáljuk a 3.3-nál valamit összepakolni. Az egy durvább cucc. Mi van? Ez most hogy van? Ez most melyik tábla? Ez hol írja most, hogy melyik táblán vagyok? Nem értem, hogy van ez. Most miért fogytak innen a cuccaim? Aha, mutassa mindet. Na jó. Azt mondja, itt kell indulnunk egy... Ez micsoda? Magazin kapacitás. Minél több skulisz legyen a fegyverbe, úgyhogy ezt ide be tudunk tenni. Ez így jó. Ide kéne egy 1-es. Így nem kapunk büntetést. Ide kéne egy ilyen, mondjuk, fegyverkár nem, ezt cseréljük ki. Itt van itt egy sokkal jobb. Nem. Ez felfelé áll, bazd meg, ezt nem tudjuk. %14. Hol van meg lefelé? 12%-os áll csak lefelé. A faszon verjen bele, abba verjen bele. Kaptam ugye büntetéseket hozzá, azt mondja, maradt 12%-a, most nem tudok valamit csinálni. De ki van ezt találva, hogy ne tud rendesen összerakni, bazd meg? Azt mondja, hogy az nem jó, az megint nem jó, de ez jó. Egy 17%-os a célzásnak. Hát úgy nem jó. Akkor vissza. Akkor legyen így. Bánja a faszon. Jó. Próbáljuk a 17%-osokat beletenni. Vagy a minél magasabb százalékúakat. Aha. Ide teszünk egy 14-est. Majd jó lesz az mindjárt, hogyha beletesszük a cuccot. Ide teszünk egy... Ez mindegy, hogy merre áll, csak vezessen, bazd meg. Jó. Akkor ide teszünk egy másik 17-est. Így. Ide kéne egy olyan, ami nem büntet meg. Az csak 12%-osba tudok oda tenni. Nem, 14%-ost is ide tudok tenni. Így. Az meg itt még automator őszer adagolót is össze szeretnek keráztatni. Nem semmi. Na ide kéne egy olyan, ami lefelé állnak. Az meg.
Nem tudok olyat oda tenni. Verjék a kenyérbe bele. Ezt a 17%-os kivesszük, áttesszük ide. Így. Ide teszünk. Egy 16-ost. Így már az is be van kombinálva. Jó, ide meg kéne egy lefelé néző, egy 14-es tudok csak. Hát ez van. Na, kész van. És akkor chip egyesülés. Mutatjak még hozzá, bazd meg. Ezt a chip egyesülést ezt nem nagyon vágom. Hogy ez mi a genyó akar lenni. Mindegy, hát ide teszünk egy ilyet. Ide teszünk egy 15-öst. Ide teszünk egy faszom tudja miért, egy ilyet. És akkor ja, még ide kéne valami. 13%-os a legnagyobb. Legyen az faszomba. Ide mit kell berakni? Olvadjon össze a gecibe. Elfogad. Vagy azt ez most mi volt, vagy hogy volt, vagy hogy ez segít nekünk, vagy nem. Na jó van. Elméletileg kraftosabbak vagyunk, mint voltunk. De már a lőtére nem kellett volna kölyökkel bemenni? Itt a kölyök. Ezért is kapunk XP-t. A gyere finom, aztán tanuljál, hogy lövök mellé. That was awesome. We are not done yet. Right. This has to be some sort of record. It is not. Nem ott van Sumi. Szedd ki, bazd meg! Nem kell újra töltenünk, mert ez most ki van itt már fixálva. Ez már gyors. Ennyi. I took so many notes. Next time do it quietly. Legközelebb csendben csináljátok, kiküszöbölön a zavaró tényezőket. Túlmozgóság az egyik ilyen. So that's the actual lesson. Now I get it. Is your service weapon properly prepared? I was issued this old gun and serviced it according to the manual. I will try it out. Sure thing. There you go. Mit a fasz kell kipróbálnom? Huh. Is everything okay? Ez egy kalapszal ez a fegyver. Your service weapon is broken. I calibrated it. I did everything the manual said. It is beyond repair. They must have issued it to you by mistake. Huh. I don't think that's entirely true. Other cops give me a hard time because Mr. Becker hired me to monitor you. But I guess that's the way it has to be. Zog az egyenruhában. Légy provokatív. Szerez egy másik fegyver. A cop must be ready. Get a different gun. Sure. Thank you, Robo. Na, ezért is kaptunk egy kis XP-t.
Na, azok azt vannak itt lövöldözésben, viszont látásra. Melyek beszélek a köcsöggel. Az nem is arra van, hanem a másik irányba. Itt mi? Faszta keresztülre. Why are you in this cell? I come here to think sometimes, and the food is better than in the soup kitchen. That is resourceful. Why, thank you. I try very hard to not try at all. But seriously, I was hoping to see you. I heard what happened to Briggs. After everything he did for me, I'll do whatever I can to help you catch that Wendell guy. He seems pretty good at pitting people against each other. Maybe I'll find some of his dissatisfied customers who'd be willing to talk to me. It could be dangerous. You kidding? On the streets, I'm a samurai. Well, with Briggs dead, it probably makes me more of a... You are not a Ronin. Yeah, okay. Just remember, if you need anything, I'm your guy. Na. Menj az aligazító szobába. Beszéltünk ezzel a fasszal is. Not again. Why am I always the one that has to do it? It's not fair. Thanks to Robocop's insubordination, we finally have something concrete. At your service. Wendell Antonowski struck a deal with the street vultures at Highland Park. A place where, for some reason, we weren't supposed to go. Be that as it may, we're on the lookout for anyone from this biker gang. We also know what he's looking for. Yeah, dead bodies. Dead bodies whose brains are still intact, to be precise. Wow, that's even more messed up. Why would he need them? We'll get to the whys, but for now we need to focus on catching Spike. He's our connection to Wendell Antonowski. Since they know we're onto them, I'm expecting them to be in hiding. A Spike-ot el kell kapni, mert az... They're not hiding. Put on channel 9. Na. What in the hell? Már ezek valamit actionoznak. I repeat, OCP Bank is being robbed by the notorious street vultures. We'll keep trying to get closer for a better view. Bankot raboltak a keselyük. Mármint a keselyük motoros banda. Gyilkolnak, ott is. All right, everyone pack up. I want you all to be at SWAT's disposal. Sergeant, am I back on the case? I don't think Becker will give me grief if I let you go save OCP's money. You're reinstated. Everyone, move out! Na, visszahelyeztek a szolgálatba rendesen. Az amúgy a filmben is mindig úgy indult el, az meg, hogy itt szikrát az autónak a fara, hogy kánok kapart az autó. De nem tudott úgy kimenni, hogy szépen kuplunga. Hadd kaparjunk. A köcsögért 209-esek. Ez a genyó Spike, ez úgy... Look at that. One of the cops was actually bothered to show up. No need, SWAT's got it covered. What is the situation? Vultures came up with the great idea of robbing the OCP bank. They've got hostages, and they claim there's a bomb. They must be crazy to think that OCP will just let them leave with their money. Was there any sighting of Spike? Not yet. But I'm sure they wouldn't pull such a stunt without their leader. What is the plan? Let me make this clear. It's SWAT's plan. You're no part of it. Then you are going to need a new plan. Bizony, hogy új tervre, bazd meg, mert én bemegyek. Ki ez a pics? Az újságíró csaj? Azt hiszem az újságíró csaj.
fasznak megy az be? Úgy kiszúrtam. With this buggy brain of yours, you think you still remember how to put the heat on them scumbags? I prefer to serve justice cold. Hopp, hallatszott az... Az a hülye motoros hang. Menjen, vattok, basszátok meg! Azt sem tudom, kik lőjek, bazd meg. Ha bazd meg, ma majdnem a rendőrre lőttem rá. Elfaszom, be kell nyomnom egy kis vitamint magamnak. Hogy kiszedtem a fal mögül, bazd meg, vagy az oszlop mögül. Vannak ezek alul is, felül is, mindenfele. Nem találom el. Hogyan engem sorozatok a legjobban. Az ott mit lő, bazd meg? Ha megyek fejemán érte, öcsém. Anyátok picsája. Mi a fasz kell kinyitni? Ha mindegy, leszettük őket, ez a lényeg. Hopp, itt vannak lomok. És itt van egy kis vitamin nekem, amitől jobban vagyok. Ahogy azt hiszem Baby Poppy tevett. Megnyomjuk a kapcsolót. Ha bejönnek, megint megbadulnak ezek az RD 209-esek, megszélülök. Még rögtön van. Please put down your weapon. Kapják. Kapják. Le kéne mennem alulra? Vagy most már a faszom van? Például te vagyok szédülve, nem tudom merre vagyok, itt nem tudunk lemenni. So far, so good. Minden le kéne amúgy mennem. A faszom. Leszakadt. Ez az. Kurva anyátokat. Tárazni akartam, csak elfelejtettem, hogy nem kell táraznom, bazd meg. Akkora mandinert kapott. Jaj, megint bazd meg a robozsadok, vagy az F209-es ellen kell menni. Hát ott ma kilőttek 48-at, bazd meg, még én 17-et. Úgyhogy itt legszopom a faszt. Itt fel tudom magam turbózni. Ez az. Hadd jön az energy, 100%. Nagyon jó. És akkor még itt lesz. Majd ott kell bemenni, de itt láttam volna ilyen vitamin még. Jó, akkor megint fullon vagyunk. Nagyszerű. És akkor hol az a kapcsoló? Ott kéne átmenni. Nyomjam meg az újra töltés gombot? Hát mégis mi a faszomnak nyomjam meg, mikor ezt állandóan teli van.
Üssen be ezt a szart, hogy... Hát, nem igazán tudjuk beverni azt az ajtót, bazd meg. Na nézzünk majd térképet, azt mondja, a geci van, ide kéne lemennünk, igaz? Rablás helyszíne. Találd meg a gyenge pontot a betöréshez. Hát ott a fal, bazd meg, de hát ott itt javították a falat. Betörjük akkor. Ez egész jó volt. Hát az OCP-sek is kemények. Tudok keresztül menni, bazd meg csak úgyni. Itt most beragadtam. Darálunk, köcsém. Itt most több fasz lőnek. A rendőrökre azt hiszem, hogy erre nem vannak, már azt tudom ki kivel van. Kemény a tempó, battyák. Töltsünk akkor, bazd meg. Bánja a fasz. Robocop, I've received information that the bank manager is held hostage in the vault. Where exactly is it? Find the manager's office, and we'll go from there. It's at the far end of the office area. Ez az igazgató irodája. Your presence here is unauthorized. So is depriving thousands of people of a roof over their heads. But OCP doesn't seem to mind that. Explain. Delta City. A heaven on earth that OCP plans to build in place of old Detroit? A city of the future where there is no crime or poverty. Do you believe the commercials? Hisz a reklámoknak. Ambiciózus tervek nem bűn. Arra koncentrálok, hogy biztonságosabbá tegyem a várost. Ítélőképességed elhomásít. I am working on the no crime part. Then OCP may become the object of your attention soon. In order to create Delta City, OCP must first get rid of people who live in old Detroit. Now that's a topic I'd rather do a story on than you glitching. OCP offered these people investment in the project. The value of their property would cover the cost of entering the business. The later gains will far outweigh the cost, supposedly. You do not believe that? It's OCP. There must be a catch, and I think I found it. The documents say something about additional costs. I believe that's a loophole that OCP placed in order to scam people out of their homes. That is only suspicion. And I need time to prove that my suspicion is true. Time and some of these documents I found. If you detain me, the SWAT jerks will requisition them. Menjél, mert amúgy a filmben is az OCP főnököt kellett megölni. Csak geci volt. Maybe I should have treated you more like a police officer than OCP's property. Anyway, the city owes you. And I owe you too. I can see you've reached the manager's office. Great. Now look for a switch that unlocks the doors that lead to the vault. If I was a bank manager, I would probably ask for that switch to be installed somewhere around my desk. Kell nyitni a Now, páncéltérnek. take the doors behind the desk and turn left. The way to the vault should be open now. Adja az infót, mi merre hány méter. Ott arra le. I will not contribute
contribute to depriving my grateful employer of his hard-earned savings. We're opening this vault with or without your help, you old nutjob. What is this intricate device? Megmentettük ezt a faszt. I knew our founder would send his best. We're not done yet. Mr. Becker, you're still alive. I only played dead so I didn't end up like you, with a bomb strapped to my body. Robocop, you have to defuse it. The explosion could cause the company enormous losses. I need the support of a combat engineer. I saw that Orpheus kid playing puzzle games on his breaks. Ask him for help. I'll be watching you from a safe distance. Officer Washington, I am looking at a ticking bomb. A bomb? Okay, I'm passing you through to the bomb squad. There is no time. I will need your help to defuse it. Gosh, I mean, I'll do my best, but just give me a moment. First aid, kidnapping... Are you looking for a bomb defusing chapter in the police manual? Found it! First rule, call qualified personnel. Ez anyámnak a picsája. Hívd a szakképzett szemészt. Tell me what you see. Hát sok mindent látok. Azt mondja, nyomok keresése. Hopp, ott van valami. Cables lead to the fuse. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. Biztosíték, itt is van valami. It is a C4 explosive and seems to be homemade. Yeah, that's what I'd expect from the street vultures. Igen. Hopp, ott van még valami. 12 voltos. 4 connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24 volts. 24. Igen. Mi van még itt? Csinálni. Na, itt van. 4 cables, green, 2 reds, and blue. 4 cables? Okay, so they used this kind of bomb before. According to the diagram, you should detach 3 cables. Start from the one with the highest voltage, then proceed down one at a time to the one with the lowest voltage. There are 2 different color 12-volt cables. Which one do I detach first? Maybe this isn't the time, but I'm colorblind. I will have to improvise. Just remember, detach the one with the highest voltage first, then proceed down to the lowest voltage. Na. Le kell választani a zöldet, mert ugye az a legmagasabb. Aztán a 12 voltost. De most az melyik, az meg? Jó. Igen? Fatal error, öcsém. Nem jó követtem le a kábelt, bazd meg. Úgyhogy ezt még egyszer kell csinálni. Valahogy jobban mellé lövök, mint az előbb lőttem. Jó, ezt most én elnyomogatom, nem hallgatjuk végig még egyszer. Igen. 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 Na kezdjük akkor. Cables lead to the fuse. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. 4 connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24 volts. It is a C4 explosive
and seems to be homemade. Yeah, that's what I'd expect from the street vultures. És? 4 cables, green, 2 reds, and blue. 4 cables? Okay. According There are... I will have... just remember... Jó. Na szóval szét kell szedni elsőnek a zöld kábelt. A faszomat. A zöld kábelt az a 24 voltos. Így van. Azt mondja, van a 12 voltos, na ezt basztam el, mert itt bugba jöttem. Azt mondja, 12 voltos, az itt elmegy közte. Az ez. Hát ezt. Hát de megbaszod az anyád! Megint fatalelól van, bazen, megint felrobbantunk. A gecibe. Restart from checkpoint. Hát ez hányszor robbanunk fel, te? A bombaszakütőnek nem jó lennék, ezt már látom. Szedd ki ezt a parasztot. Robocop! I knew Jó, oké. Four cables, green, 2 reds, and blue. 4 cables? Got it. It is a C4 explosive and seems to be homemade. Remélem most nem fog felrobbanni. Cables lead to the fuse. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. 4 connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24. Okay. Jó. Na, szóval a zöld kábel az a 24 voltos. Ezt kell elsőnek szétkapcsolni. Jó. Azt mondja, hogy van egy piros 12 voltos, meg egy kék 12 voltos. Ez a 6 voltos az alsó, igaz? A faszomat. Hát megint rottya Billybe. Akkor kéket kell, bazd meg. Kurvanyádat. Na meg lesz az mindjárt kombináció. Na kezdjük. Fejlővés, fiam, fejlővés. Hova mentél te csöves? Na. Jó. Már 70-szer felrobbanunk még szerintem. Scan. Cables lead to the fuse. Does the fuse appear to be electronic? Affirmative. 4 connectors with different voltage. What's the highest voltage? 24 volts. 4 cables. Majd a kéket kell széthúzni első. A zöld után a kéket. Ja, meg a C4. It is a C4 explosive and seems to be homemade. Yeah, that's what I'd expect. Okay, just... Na, azt mondja, hogy szét kell húzni a zöldet. Egyszer. Igaz? Aztán a kéket. Ugye van 12 voltos van. Na. Most nem robbantunk fel. Aztán ez az alsó, a másik 12 voltos, igaz? Hogy van ez, azt mondja, de tudnám követni. Igen. Most kell ezt. És aztán a 6 voltost. Ennyi. Harmadjára sikerült.
Nem megyek bombaszakértőnek, ez már tuti. Just a minor incident. Ready to get back to business? Cause I need to make a withdrawal. Like now. I should really check upstairs. Nonsense. This is OCP. Money comes first. Now, open the vault. There you go, sir. Great. Now out of my way. Ez az mind... Oké. Csak azorok. What the hell is this? Where is all the money? Our founder has most of our capital tied up in a very ambitious and resource-heavy project. I can't believe old man's blowing all of OCP's money on Delta City. Have some respect, young man. Tunnels? Back with the money in the next... We're leaving. You should be proud to work for such a great man. At this rate, soon there might be no one left to work for him. See what I'm talking about? Ott kimegyünk az alagútba. De mielőtt tovább mennénk, tartunk egy kis szünetet. Jövök mindjárt vissza. Úgyhogy szünet. Inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force to part it. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick. You left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in Na, már itt is vagyok, úgyhogy megyünk tovább. Le van harcolva az életerünk? Hát akkor töltsünk be egyet. Na, itt kikivel van. És egy kis energia visszanyerést. Azt nézem már, még egy látát nem találtam, pedig már volt harc bőven. Szétnézzünk már azért. Semmi. Megyünk erre tovább. Oh. Ha? Mesterlövész puszta, de jó lett volna. Van egy gázpalack, azt hadd robbanjon már ott fel. Kapta. Gránátoznak is, bazd meg. Köcsög gránátot is onnan le kellett szedni. Azaz, hadd robbanjon. Kapta. Keményen. Mennyien vannak ezek te? És el van bújva egy. The remaining bikers, I have followed them into a tunnel. So that's how they must have gotten here in the first place. It seems they're retreating into the old industrial area. Úgy tűnik, visszavonultak egy ipari területre. Azaz. Ja. Van valami. Héha. Arra kell majd menni, de azért benézzünk ide, és hát van valami cumó. Aha. Ugye? Motoros brigád jön. Na, én beállok, azt akkor majd lesz valami. Majd elég őket leszedegetni. Azt kapott egy fejest.
Még mindig van 2. Robocop, there's a deserted warehouse nearby. It's the only building with street access in the area. Wow, geci! Az már ugrott egy nagyot a motorról, segítettem neki leszállni. Na, hol vagytok? Köcsögök. Az meg jós azzal a motorral. A faszomon felhúztátok a bőrt nagyon. Megmondtam, hogy ne üttessétek meg magatokat egy bolonddal. Büdös köcsök banda, mindegyiket a hátára ültettem a faszomba. Még mindig vannak öcsények, be kell... Azt tudom ki merre van. Gyorsak. Kurva gyorsak. Eci gyorsak, bazd meg. Hopp, az kapott egy fejest, mozgott. És leesett valamelyik. Bazd meg ma az anyát. Menjünk közelebb már, egyszer. Nem tudom lekerázni. Ezt kapta. Ez is kapta. Erre jön. A büdös köcsög. Gyere csak, faszikám. Elég bazd meg lekövetni a büdös parasztot. Na, végre már, faszopó. Hely. Nem erre kell mennünk, hanem... Na itt nem lett valamit, semmit se felfedezni, bazd meg. Vigyünk már egy motort. Egy hellit felkapok már azért. Oda baszom valamelyiknek. Nem robbant fel. Gondolom erre felé kell kerülni. Aha. Betöltünk egy adagot, mert itt a következő. Ez az. Kurva jó meg van csinálva a játszó. Itt be kell mennünk ezen az ajtón. Egész jó lehet őket szedegetni. Ez... Itt most lehet Fatelerról meg kinyírtak, de ilyen hamar, bazd meg. Későn húzódtam fedezékbe. Na nem baj. Próba cseresznye. Aha. Kiakadt. Vagy izé volt? Remélem nem fogyott ki megint ez a szar. Ez meggránátozik, ez a faszok? Valami a gránátos szerintem legfelül. Azt kell elkapnom legelsőnek. Gránátost. De aztán most ki tudja, hogy melyik az meg. Hát hirtelen van 168 ellenfél hirtelen. Ott a gránátos felül, azt kell ezt beszednem. Ez az. Aztán fedezékbe. Aztán leszedjük ezt a buzit. Meg azt. Itt is lőnek hátulról. Azaz. Nyomjunk be egy kis energit.
Aztátok meg rengetegen vannak. Az égbe. Kapta. Energy. Jól is lő valaki. Van cucc. Töltsünk be egyet. Kapta. Az meg az is nagyon kapta. Ez. Alakul ez. Közben jönnek ott még felül. Kurva anyádat, hadd szedjük már le a Gellerből. Na, van még? Van még faszláda? Ez az. Fuckins. Ki még lövöldöz? Az van még. Ott volt? Menjek a valahova, de hova? Mit szedjek szét? Ja, itt van né. Válaszolunk már a hívására. Robocop! Why did Wendell Antonowski send you here? This was a suicide mission. We no longer deal with that arrogant prick. We had an agreement. We held our end of it. And apparently it slipped his mind to pay us for our services. Well, that didn't sit well with us. So now we're out to get what we're owed. The only thing you are owed is a prison cell. Yeah, I don't think so. I'm a vulture. I need my space. I'll see you around, cop. Várjál, faszopó! Na, a bankrablást el is tettük. Yeah, glad we got Murphy on our team. I have pertinent information regarding the case. We'll get to that, Murphy. But right now, it's time for your psych evaluation. Becker will chew my ear off if I don't make sure you take part in it. So go. Dr. Blanche is already waiting in the observation room. Once it's over, join us in the briefing room. Már megint menni kell, bazd meg a pszichiáterhez, vagy kafaszomhoz. Picsába már. Hey, what's the big idea? Piece of junk taser blew the fuse when I tried to charge it. Mi az? Micsoda? Nekünk van vision módunk. Éjjel látunk. De hát ez nem is nagyon kell. I'm ready for you, Robo. I'm afraid not. Looks like OCP is really cutting costs. All right. Nevezzük meg See ki what's magunkat. cooking under the hood. Once I'm done, he's all yours, Doctor. Kivetékelnek megint. Hát megint B-kategóriások lettünk, bánja a fasz. Hello, Murphy. Congratulations. I've seen your accomplishment on TV. I hope that I'll manage to remain professional despite sitting opposite a celebrity. How do you feel about being acclaimed as a hero again? A hírnévét teszem. Szemétládák is néznek tévét. Inkább rejtve maradnék. I serve the public trust. I do not do it for fame. No.
Your sense of duty is what drives you, that's clear. I'm sure you'd love to share this accomplishment with Anne Lewis. You've seen her at the hospital, haven't you? How is she? She is stable. You cherish that relationship, don't you? She's an important part of your life. Your past life, too. She is. Just like your family. You're very protective of your past. OCP cut me off from my family. And how do you view their decision to separate you from them? My programming does not allow for family life. No. I guess that was never the intention. Nevertheless, you still think about them, don't you? What comes to mind when you try to remember your family? I see. Memories can be painful. Especially when they're connected to the ones you love. They tend to remind us of what we're missing. The thief that broke into my house I mentioned before? He was my brother. He was an addict who'd come over to steal things to sell so he could buy drugs. As you can imagine, my last memory of us together is not a happy one. But despite that, I still wouldn't want to lose it. It serves as a reminder of how I failed him. And I've been trying to rectify it ever since. I do not remember my family. I can only feel them. These feelings, how do they manifest themselves? Hát, mint a múlt vízhangja. Of the past. But OCP sees them as obstacles that need to be removed. And now you're afraid that they sent me here to convince you they are right? Did they? What you need to understand is that regardless of outside influences, my client's well-being takes highest priority. Especially now that I understand how important these memories are to you, I will fight for you in every way I know how. If you let me. I think this is a good place to end this session. Thank you for your honesty. It certainly has been noted. Na. I've got plenty to think about for now. Van 3 képességi pontunk, amit képesség el fogunk osztogatni. De tegyünk már harcra legalább egyet, vagyis 2. Így, és aztán a páncélra. Vagy mire? Fókusz, az mi az a fókusz? Ez a lassított felvétel, reflexét lehetővé teszik a lassított felvételt. Aha, ez a fókusz. Lehet arra kellett volna inkább, na mindegy, bánja faszom. Pszichológia, az most engem nem érdekel. Tegyünk ezt a páncélra még egyet. És akkor aktiválás. Így van? Így van. El is fogyott a pontunk. Úgyhogy innen kilépünk. Rendben. És akkor elmentették az állást. Kéne mennem, vagy a faszomba kéne mennem, vagy oda be. Plusz megállnál van. Vagyunk közel igazítóba. Oh my god, what a lemon. Széljünk vele, nem tudom, mit akar ez is. You two seem to be enjoying yourselves. Just having a little fun with our fellow dispatcher. Don't worry, I'm sure the kid has a sense of humor. It's just a little blue hazing. And he's an OCP stooge anyway. You're not going soft on us, are you, Murphy? Murphy, I'll start with those affidavits in the fitting too. OCP is never to be trusted. That's what I'm saying. You know that he runs to Becker with a stack of papers every time you two talk, right? He's a rat. We're just looking out for you, Murphy. Menjünk be a tárgyalóba akkor. All right. The
The situation at the bank was contained in a relatively smooth fashion. So what did we learn from it? When it's their money on the line, OCP will send Robocop, the entire SWAT team, and a bunch of Ed 209s that actually work. Anything else? Wendell Antonowski no longer deals with the street vultures. That's right. There's been a rift in their midst, and I want to know why. Spike has proven to be talkative under suitable conditions. That's why I want you all to head to the city and do some actual police work. We need to find Spike. The attack on OCP Bank was a desperate move. I'm sure there's plenty of theories floating around. So we need to listen to what the streets are saying to find where the vultures are hiding. I know someone versed in street talk. Talk to him. And, oh, I almost forgot. Murphy, once you're downtown, the old man wants to meet with you. Oh, the old man himself? What an honor. Yeah, he's the closest Detroit has to real-life royalty. Maybe for saving him all that money, he'll knight you or something. Enough! Head downtown, ask around, and most importantly, find Spike. Börtönbe a Cselló utca gyerek, úgyhogy szerintem arról lesz itt. Ahol kell nekem pofáznom. You wouldn't want to make the mayor of Detroit wait, would you? Beszéljek ezzel is. Beszéljünk, a faszom kap be már. May I help you, Mr. Mayor? Oh, it's me. Polgármester, a faszom kap be. You know John Mills, I presume? The OCP puppet who's gunning for my seat as mayor? I've heard from a reliable source that he's planning to make you the highlight of his election bid. Judging by your expressive face, he hasn't talked to you about it yet, huh? That's what I figured. What a slimy bastard. Using your image to influence the good people of this city, and without your consent? That's clearly something that I would never do. But you know that I've always appreciated what you're doing for our city, right? So, the real question is, what are we gonna do about it together? I am not involved in politics. Well, let's not get too hasty. You can still show support for me, right? We're on the same side. I need to go. Campaign season is busy, but let me leave you with one word of advice. Whatever you do, make it clear that you are not siding with Mills. You can be sure that they'll twist your every word and use it against you. That's what OCP does. Thanks for the talk, Robocop. Say no to Delta City. Vote for the neighborhoods, vote for Kuzak. Tetteimnek politikai hatása van, a faszom verjen bele akkor. Robocop is getting a face-to-face with the old man himself? I tell him all about how the OCP is fucking us over. Én ezért nem tudok beszélni. Hol van a börtön? Ez nem erre van a börtön? Itt kell lenni valahol. Csáókám már nincs itt? Már nincs, kiengedték, azzal nem tudok. Vagy ugye kiengedték, és ahhoz fogok menni, beszélni. Hey, Shiny. Got a job for you. Na. How are you feeling after the incident at the bank? Who gives a shit? I heard that you're heading to the city. Once you're out there, I want you to check one apartment for me. There's suspicion of domestic terrorism and corporate espionage, so expect a warm welcome. Should I assume hostility from the suspect? I assume you'll find sensitive data there. Look for it thoroughly and make sure it comes straight back to my hands. Tenement across the street from the arcade, apartment 12. Now go, I've got to prepare for a meeting. And remember, if you won't take care of it, another cop will have to. Another cop that isn't quite as resistant to deadly surprises as you are. Szavazd meg. El kell kapnunk egy terroristát. És tudja, hogy megkapartatom, és beül. A segge meg odaverődik a kijáratnál, az emelkedőnél. Hát, ott meg szikra. Így van. Ez így szokott lenni. Éha. Ez is fasz egy terület.
tüske ösvénye. Spike-ot itt fogjuk megtalálni szerintem, vagy itt szeretnénk kideríteni. Na, de majd a következő részben folytatjuk innen. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Annyit el akarok még mondani, hogy megváltoztattam a nevemet, inaktív vagyokat most már magyarul kell írni, mert sok embernek problémát okozott, úgy megkeresni, meg nehezen lehetett rám találni, ugye a YouTube-on is, meg a Twitch-en is, hogy inaktíve vagyok. Angolul nehezen megy az inaktív leírása embereknek, úgyhogy én inkább megváltoztattam magyarra, így sokkal könnyebb lesz, úgyhogy mostantól úgy keresetek rám, hogy inaktív vagyok, egybeírva és magyarul. Ha tetszik, amit csinálok, akkor kövessetek be a Twitch-en, ugye ott élőben láttok, és be tudtok követni a YouTube-on is, inaktív vagyok néven ott is megtaláltok, a tetszik gombot azt nyomkodjátok, mert az nagyon jó dolog, azért találták ki, hogy meg kell nyomni, nyomkodni, és be tudtok követni a Facebookon is, inaktív vagyok néven ott is megtaláltok, szintén magyarul kell ott is rám keresni, úgyhogy meg fogtok úgy találni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hello, sziasztok, ciao amici! Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might.